Köszöntöm a kedves nézőket Münchentől Gyöngyösig, Debrecentől Dortmundig. Ez itt az Echo, nemzetünk minden örömének és bánatának visszhangja az üveghegyeken innen és az óperenciás tengeren is túl, és benne a világpanoráma. Washingtonban lassan jár a posta. Így a Washington Post ottani liberális nyomtatott szótömeg az itteni liberális, szadeszos, LMP-s és szocialista médiából tájékozódva a 30-as évekhez hasonlítja Magyarországot. Nem akarom elkeseríteni tudatlan és felkészületlen amerikai kollégáimat, akik szeptember 11-ét is úgy nyelték le, mint New York-i koldus a Big Mac-et, igen nagy tempóban. Nem akarom kiábrándítani szegény, világtól elzárt amerikai kollégáimat, akik egy olajjal nyaldosott, süllyedő szigeten még angolul írhatnak. Szörnyű dolog megvertnek lenni úgy, hogy nem vonulhatok ki Afganisztánból, Irakból, sőt, be kell vonulnom a biztos bukás árán is Iránba, Pakisztánba. És ha elszabadul a láncreakció, a vesztesen leverik majd az elmúlt évtizedek törleszteni valóit, Izraelt, az amerikai olajszerző kapzsiságot, a liberális demokrácia nácizmust megszégyenítő vietnámi és más tömeggyilkosságait. De ez legyen az ő bajuk, csak hát a mi bajunk is, hiszen szövetségesek vagyunk. És jön Kína, majd lerendezi az ügyet, nyomában pedig sok-sok megalázott, kifosztott nép. Én nem értem azonban, mi érdeke fűződik Washingtonnak a postáján keresztül, hogy a szocialistákkal fogjon össze. Internacionalizmus, globalizmus, világproletárjai egyesüljetek? Mert idehaza rendben van, ezeknek a balfék balfácán szerencsétleneknek és szerencséseknek mindegy Moszkva vagy Washington diktál, KGST vagy valuta alap. Ezek kiszolgálnak mindenkit, csak hogy eltiporják a magyarságot. Jó, ezt tudjuk, nem meglepő. Hogy szocialisták a bankárok millióit védik a nyomorgó milliókkal szemben, hogy baloldaliak a tőkéseket védik a devizaadóssággal küszködő néppel szemben, nem meglepő. Meleg a szívük, és idegen. Ám engem meglep, hogy odaát Amerikában milyen rosszul ismerik a történelmet. Ma újabb leckét adok a Washington Post és a hasonlók fölkészületlen, műveletlen munkatársainak. És mert a világpanorámát angolul is megtekinthetik egy lelkes felvidéki harcostársunk jóvoltából, még nyelvi problémájuk sem lesz. Winston Churchill, az USA szövetségese és kiszolgálója is visszaemlékezéseiben megírta, hogyan segítette az USA Németországot hitelekkel, gazdasági segéllyel, aminek eredménye a harmadik birodalom és Adolf Hitler uralma lett. Hiába az üzlet. Ha Hitler, ha nemzetközi valuta alap. Churchill iratairól még szólunk majd eljövendő adásainkban. De most folytatjuk a chicagói MÁV-perrel. Volt egyszer, hol nem volt egyszer egy becsületes amerikai. Úgy hívták John Montgomery, nagykövet Budapesten 1933-tól 41-ig. Visszaemlékezéseiben megvallja, Amerika folyton csak fenyegette Magyarországot, de semmivel nem bíztatta, ha szembeszállna két rettenetes szomszédjával, a harmadik birodalommal és a Szovjetunióval. Magyarország tartott ki a legtovább a német követelésekkel szemben, írta Montgomery, egészen a német megszállásig, 1944. március 19-ig, ami után ugye egy megszállt, önállóságától megfosztott országtól kivárhatott el bármit is. Felelősségre vonták-e a megszállt Lengyelország, Csehország, Ausztria, Hollandia, Franciaország, Belgium, Dánia, Norvégia, Ukrajna és Fehér Oroszország lakosságát, csak mert megszállták őket a nemzeti szocialisták. Minket, magyarokat vontak egyedül felelősségre. Mi fizettünk kárpótlást, jóvátételt, és ma is fizetünk például minden egykori zsidó fogolynak. Annak is, aki egyébként a németektől is kapott fizetést, mert német fasiszta fegyvereket gyártott. Noha ellenszegülhetett volna, noha fegyvert foghatott volna a nácik ellen, gerillaként, partizánként, de nem tette. Tőlünk meg elvárták, hogy ezt tegyük. Egyenesen meglepő ezek után, írta Montgomery, hogy a magyarok annyira rokon szenveztek a szövetségesek ügyével. Pedig nem kaptak bátorítást a demokráciáktól, nem ígértünk nekik semmit, csak fenyegettük őket.
Mégis rettenthetetlenül és nagy politikai bölcsességgel a magyarok ragaszkodtak a nyugati keresztény hagyományokhoz. Sokszor megkérdezték tőlem a magyarok, tudjuk-e őket segíteni, ha a mi politikánkat követik. De én kénytelen voltam megmondani, hogy ezt nem ígérhetem. Így Montgomery budapesti amerikai nagykövet. Őszinte vallomás. Nem csoda, ha visszaemlékezéseit Amerikában is és nálunk is süllyesztőbe rakták. Pedig én a Washington Post és az Internacionalista Valuta Alap munkatársai helyében elolvasnám, okulásul. Mert semmi nem ma kezdődött, még csak nem is tegnap. De a holnapra való tekintettel fontos lenne tudniuk ott az óperenciás tengeren túl, miért következik majd be itt Európában, Európa közepén, a világ szívében, annál a népnél, amely a világ szívközpontjának őrizője. A tibeti ősi tanítások szerint épp úgy, mint az amerikai űrkutatási hivatal tanulmányai alapján. Ki Magyarország ura, az a világ ura, ezt Murád török szultán, és majdhogy nem ugyanezekkel a szavakkal Bzsezsinszky amerikai totum factum egyaránt kimondta pár száz év különbséggel. Velünk, kedves Washington Post és Nemzetközi Valuta Alap, nem illik tréfálkozni, mert mi eddig még minden világbirodalmat megbuktattunk, eltemettünk, amely beférkőzött hozzánk. Tatárt, törököt, Habsburgot, németet, szovjetet. Én a biztonság kedvéért emelném a Valuta Alap kockázati és likviditási alapját, de nagyon, amíg még van rá idő.